Jó napot, jó estét kívánok! Sziber Péter vagyok, a helyi Fidesz elnöke, képviselő, és most a választáskor képviselőjelölt. A helyi Fidesz polgármester és képviselőjelölt csoportjának leglényegesebb programjait önök már megkapták szóróanyagként, vagy olvashatják a helyi újságban is. Egy program persze annyit ér, amelyet a realitásában rejlik. Mi a földön jártunk, nem ígértünk folyót a sivatagban. Figyelembe vettük pénzügyi lehetőségeinket és a rendelkezésünkre álló eszközöket. Mit ér az ötletek garmadája, ha nincs lehetőség a kivitelezésre? A töredezett járdák kicserélését, a biciklisút összekötését az öreg Misleny és az új között, vagy az uszodát mindenki szeretné, ha megvalósulna. Építési telkeink gazdára várnak. Ezeknek az összegeknek a hián jelentős beruházások biztosan, csak akkor teremtődhetnek meg, ha sikeresen pályázunk a kormány pályázataiban. Lobbizni szeretnék Gyöngyösi Tiborral és a fideszes képviselőkkel. Nem lesz könnyű, de talán sikerül komolyabb támogatást is kijárnunk. Mindenki számára áhított uszoda csupán önerőből nem épülhet meg. Biztosan csak azt ígértük, hogy elindítjuk az uszoda beruházását, ami sok esetben több időt igényel, mint maga az építés. Egy mélyfúrás összege is komoly terhet jelent. Magára az építésre központi támogatást várunk. A megszokott támogatások, például az időskorak számára készpénztámogatás a karácsonyi kiadásokhoz, a rászoruló gyerekeknek nyáron az ingyenes étkeztetés, a beiskolázási juttatás, az eseti segélyek összegének és igénybe vehetésének száma mind a programunk része. A városunk iskolájára és környezetére fokozottan figyelnünk kell. Szükség lenne grundokra, ahol szabadon lehetne spontán focizni, játszani a gyerekeknek. A Kamilla utcában élőket minden felhőszakadás alkalmával elönti az ár. Joggal várnak segítséget a város vezetőitől. A probléma felszámolására pénzeszközöket jövőre biztosítja a Fidesz kormány. Ez a csomag tartalmazza a csapadékvíz elvezetésének megoldását az óvoda és az iskola környékéről is. Esténként hazafelé, ha feltűnnek az északi lakótelep rendezett lámpasorainak fényei, tudom, hogy mindjárt hazaérek. Szeretek itt élni, s tenni a városunkért. Kérem önöket, szavazzanak a Fidesz jelöltjeire október 12-én. Köszönöm.